Egy újabb figyelemfelkeltő akcióval lepték meg a város lakosait az érsekújvári magyarok elnevezésű közösségi oldal működtetői. Az itt élő magyarok között egy EM, vagyis érsekújvári magyarok feliratú kitűzőt osztottak szét. A megrendelt 100 darab kitűző néhány nap alatt gazdára talált, s a legtöbbje el is érte a célját. Ebben a cukrászdában büszkén viselik a kitűzőt, jelezve, hogy a vendégek bátran megszólalhatnak magyarul, s viszonzásul is magyar szót hallanak majd. Szóval az ide betérő vendégek 50%-a magyar, és a visszajáró vendégek szívesen beszélnek magyarul, is tudják, hogy itt lehet beszélni, mert itt magyarok vagyunk, és örülünk a kitűzőnek, mert legalább a vendégek látják, hogy lehet magyarul beszélni. Lényegében aki ilyet visel, arról tudjuk, hogy nem csak hogy beszéli a nyelvünket, hanem egy az újvári magyarok közül is. Nagy Dávid, a közösségi oldal alapítója úgy véli, fontosak az anyanyelv használatot szorgalmazó kezdeményezések, mint ahogy néhány éve volt a Beszélünk magyarul matrica kampány. Ebbe azonban a járási székhelyen sajnos kevés boltos kapcsolódott be. A mi személyes tapasztalatunk az, hogy a városunkban alig látni ilyen matricát, egy-két hely kivételével. Ennek ellenére biztosan tudom állítani, hogy a üzletek, különböző hivatalok túlnyomó részében lehet beszélni magyarul is. Az érsekújvári magyarok feliratú kitűzőből első körben bárki kaphatott, aki jelezte igényét a közösségi portálon. Következő adag kitűző, ami megérkezik, az már céltudatosabban lesz szétosztva. Itt már rá fogunk fókuszálni tényleg azokra a személyekre, akik napi szinten érintkeznek több emberrel, főleg boltosok, különböző szolgáltatásokat nyújtó személyekről lesz szó, és így szeretnénk elősegíteni azt, hogy tényleg városunkban magyar emberre magyarul beszéljen. Molnár Zsuzsanna az elsők között kapta meg a kitűzőt, s munkahelyén, a gyógyszertárban azóta is viseli azt. Magyarul nagyon kevesen beszélnek, legalábbis ez a tapasztalatom. Úgyhogy patikában, hogyha bejönnek, általában szlovákul beszélnek, vagy ha észreveszem, hogy magyarul, akkor automatikusan váltok magyarra. Úgyhogy ezzel is biztatom, hogy nyugodtan beszélnek az anyanyelvükön. A kezdeményezés tehát nem alaptalan, a képlet egyszerű. Mint a legtöbb felvidéki településen, így Érsekújvárban is jócskán megcsappant a magyarok aránya. A 2011-es népszámlálási adatok szerint a város lakosainak alig 22%-a vallotta magát magyarnak, ami 5%-kal kevesebb, mint az azt megelőző népszámláláskor. Arról már nem is beszélve, hogy alig 100 évvel ezelőtt még a város lakosainak 80%-a volt magyar. Ezért lenne fontos, hogy a még itt élő, mondjuk úgy csöpnyi magyarság ismerje és anyanyelvén szólítsa meg egymást.